Mindannyian tudjuk, hogy az élet néha kissé nehéz lehet. Ismerek egy fát, amely öreg, és évszázadok bölcsességével rendelkezik. Megkértem, hogy adjon nekem tanácsot. Olyat, amit a kihívások közepette is tudok használni. El kell indulnod egy utazásra. Várj, amíg eljön az ősz. És akkor majd útmutatást adunk neked. És így is tettem. Amikor eljött az idő, útnak indultam. Mindig is szerettem az őszt. A hűvös reggelek, egy forró tea, az aranyló természet. There is a place that I used to go, given its name by the buffalo. Filled me up and eased my pain, washed my soul without the rain. És megérkeztél. Felfedjük neked a létezés 5 törvényét, és általuk a bölcsességet, amit keresel. Az elsőt egy titok őrzi. Mindig csak a jelent mutatom. A holnapot nem mutathatom. Ha azt kérded, mi történt tegnap, csak ennyit felelek, választ nem kapsz. Mindig csak a jelent mutatom, a holnapot nem tudhatom. Ha azt kérdezed, mi történt tegnap, választ nem kapsz. Szerintem ez egy tükörkép. A megoldás a tükör. Első törvény. Létezel. Te létezel. Ez az első számú tény, és semmit sem tehetsz, hogy ezt megváltoztasd. Olyan elkerülhetetlen, mint magadat látni a tükörben. Ami létezik, az nem válhat nem létezővé, mert a nem létezés definíció szerint nem létezik. Tehát te egyszerűen létezel ebben az örök jelenben. Ez az alapvető tulajdonságod. Minden dolognak az értelme abból fakad, hogy létezik. Pontosan ezért vagy érdemes arra, hogy itt legyél. Nem azért, mert bármit is tettél, hanem egyszerűen azért, mert létezel. Azért vagy itt, mert fontos vagy, különben nem léteznél. Tehát a puszta létezésem is jelentős? Nem függ egyáltalán semmitől? Ez teljesen igaz, különben nem lennél itt. Ez a tudás az első lépés ahhoz, hogy megszabadulj attól a félelemtől, hogy nem vagy elég jó, hogy nem tartozol sehová. Pedig tartozol, természetednél fogva. És hogy lehet erre emlékezni, amikor az élet viharossá válik? Ne feledd, hogy te magad vagy a teljesség. Te vagy a létezés teljességének egyedülálló kifejeződése, amelyben semmi sem hiányzik. Pontosan ezért ne hagyd, hogy bármi elnyomjon, vagy félelmet keltsen benned. Merre menjek tovább? Csak fedezd fel a környéket. Maga az utazás a cél. Figyelj erre, és pontosan ott leszel majd, ahol lenned kell. I don't wanna wait anymore, I'm tired of looking for answers. Take me someplace where there's music and there's laughter. I don't know if I'm scared of dying, but I'm scared of living too fast, too slow. Regret, remorse, hold on, oh no, I've gotta go. There is no starting over, no new beginning. Time races on and you've just gotta keep on, keep it on. Gotta keep on going, looking straight out on the road. Can't worry about what's behind you, what's coming for you further up the road.
Pontosan odaérkeztél, ahova kellett. Gone. I tried to do right what is wrong. I tried to keep on, keep it on. Yeah, I just keep on, keep it on. Ahhoz, hogy rátalálj a következő törvényre, szükséged van az összefüggések jelképére. Egy szerencse érmére. Vannak napok, amik egyszerűen csak rosszak. Amikor fáradtan ébredsz, és semmi sem alakul a tervek szerint. A feladatok csak gyűlnek, az e-mailek halmozódnak. Majd az introvertált emberek legnagyobb rémálma elintézni egy telefonhívásokból álló listát. Úgy döntöttem, hogy ezek után megajándékozom magam egy forró csokival a városban. Majd a parkon keresztül indultam haza, hogy egy kicsit pihenjek. És ahogy ott ültem, észrevettem, hogy valami megcsillan mellettem a padon. Egy szerencseérme. A második törvény. Minden itt és most történik. Az idő és a tér a létezésen belül egyszerre van jelen. A logikus elmének nem az a feladata, hogy ezt átlássa. Nem képes felfogni, hogyan illeszkednek össze a történések. Hogy a múlt és a jövő csak nézőpontok a jelenből tekintve. Nem látja, hogy egy rossz nap és egy talált érme hogyan képezik részét egy jövőbeli, kibontakozó történetnek. De magasabbról nézve pontosan így kellett lennie. Az érme mindig ott volt abban a pillanatban. Ha az élet áramlásával haladsz, akkor bármi, ami számodra fontos, hogy megtapasztald, meg fog nyilvánulni. És minden meg van tervezve, akár kicsit kellemetlen formában is. Így ér össze a múlt és a jövő, az itt és mostban. Ez azt jelenti akkor, hogy nem szabad tervezni és aggódni? Tervezned és cselekedned kell, különben semmi sem történik. De nem kell aggódnod. Az csak félelem, hogy a jelen pillanat nem elégséges. Bízz abban, hogy nem kell máshol vagy más időben keresgélni ahhoz, hogy megkapd azt, amire valóban szükséged van. Minden itt van, minden most van. És ezt hogyan lehet a gyakorlatban megvalósítani? Mindig tedd azt, ami a legjobban lelkesít. Ne ragaszkodj ahhoz, hogy szerinted hogyan kellene alakulniuk a dolgoknak. Bármi is történjék, törekedj arra, hogy pozitív és elfogadó maradj. Ne feledd, minden itt és most nagy távlatban el van rendezve, és bármi is történik, az segít az utazásban. Így az aggódás természetesen el fog tűnni. Most pedig keress egy olyan pontot, ahol a világ feltárul előtted. Ahol a világ feltárul előttünk. Mit látsz a messziben? Látok mindent. A fákat, a folyókat, az eget. Minden összekapcsolódik.
A harmadik törvény. Az egység minden, és minden az egység. A fák sokasága alkotja az erdőt. Minden, amit látsz, az az egyetlen végtelen forrás, amely milliárdnyi különböző nézőpontban jelenik meg. Az a fény, ami egy csillagban tündököl, a fűzfa rugalmassága, a patak kitartása, ezek mind a te részeid, és te is az övék. Semmi sem kívülálló. Ezért mindenki, akivel találkozol, az egység része. Ezáltal tükrözzük vissza egymást. Ez lehetővé teszi, hogy lássuk, milyen lehetőségek és választások állnak előttünk. Így támogatjuk mindannyian egymást abban, hogy jobban önmagunk lehessünk. És ezzel elkezdjük felismerni a hasonlóságokat és különbségeket is. Elfogadva mások egyediségét, harmóniát teremtünk az egységben. Úgy, ahogy ennek az erdőnek minden színe hozzájárul az erdő szépségéhez. És miért jelenik meg a gyűlölet és konfliktus? Hogyha mindannyian egyek vagyunk, akkor hogy létezhetnek ilyen dolgok? Ez a legfőbb emlékeztetője annak az egységnek, amelyet elfelejtettünk. Amikor az értelen elhiszi, hogy különálló és egyedül van, félelemből cselekszik. A konfliktus illúzióját teremti meg. De a színpad, amelyen ez a dráma játszódik, továbbra is egy összekapcsolt egész. A te szereped nem az, hogy harcolj az árnyék ellen, hanem hogy olyan fény legyél, amely tisztán emlékszik az egységre. Szolgálj mások számára jelzőfényként, hogy emlékezzenek önmagukra. Nézd meg egy fát magad körül. Minden levél, legyen az zöld, arany vagy barna, ugyanazokból a gyökerekből táplálkozik. Ugyanazon egyetlen, lélegző egység része. Most haladj tovább kelet felé, de ne használj térképet. Nem igazán tanulta meg ez az iránytű az égtájakat. Észrevetted már, hogy amikor belül nem vagy stabil, a külvilágod is rendezetlennek tűnik? Igen, néha érzem ezt. Ilyenkor pontosan csak egy kis pihenésre van szükség. Aki közös az úttal, az útot elnyeri. Aki közös az erénnyel, az erényt elnyeri. Aki közös a veszteséggel, a vesztettet elnyeri. És aki kétségben imbolyog, annak szavát senki se hiszi. A negyedik törvény. Amint belül, úgy kívül. Ez az elemi rendszer, amely meghatározza, hogyan alakítod a valóságodat. Minden gondolat, minden érzelem, minden meggyőződés kifelé sugárzik belőled. Ezek alakítják ki az általad tapasztalt világot. Így azáltal, hogy mi történik odakint, megértheted, hogy mi történik belül. Szabadon dönthetsz, hogy folytatni akarod-e az egyes tapasztalatokat, vagy inkább olyanná szeretnéd változtatni őket, amik jobban megfelelnek neked. Amik jobban összhangban vannak azzal, aki vagy. És ez a változás belül kezdődik. Folyamatos, lendületes, ok-okozati táncban állsz magával, az élettel. Én úgy érzem, hogy mindent megteszek, de közben mégis... A legfontosabb dolog nem csak a tetteid, hanem az az állapot, amelyben véghez viszed őket. Az állapotod a mag, olyan, mint amit a kezedben találsz. Akármennyire is gondosan ültetsz el egy makkot, soha nem fog belőle almafa nőni. A tetteid a mag elültetése, a belső állapotod, a meggyőződések és érzelmek pedig a mag. A kétség terméséből nem nőhet ki a bizalom fája, bármennyire is próbálkozol. És amikor a dolgok még így sem sikerülnek, akkor ez miért nem működik? Mert néha régen elvetett magokból aradsz a jelenben. A múltbéli meggyőződések most hoznak gyümölcsöt. Emellett néha egy mag egyszerűen nem nő meg. Nem a te hibádból, hanem mert a körülmények nem voltak megfelelőek. Néha egy almafáért imádkozol, amikor valójában egy barackfára van szükséged. Lehet, hogy az a helyzet, amit most kudarcnak érzékelsz, egy mély irányváltáshoz szükséges. A te feladatod nem az, hogy minden eredményt irányíts, hanem hogy találd meg a jó dolgokat mindenben. A megoldásokkal foglalkozz,
ne a problémával. Vizsgáld felül a meggyőződéseidet, és így ültess új magokat a jelenben. És ne feledd, amikor úgy érzed, hogy valami sok, egyszerűen csak pihenj. Just stay one more minute. Úgy gondolom, hogy itt az utazás vége. Megváltoztál, mióta elindultál. És ez a változás maga a végső törvény. God loves religion like you love laying in bed. Me and the Az 5. törvény. Minden változik, kivéve az első 4 törvényt. A létezés szerkezete állandó és örök. A törvények soha nem változnak. De a hozzájuk fűződő viszonyod, az általuk nyújtott élményeid állandóan mozgásban vannak. Ezt nevezzük növekedésnek, fejlődésnek, életnek. Nem arra vagy hivatott, hogy változatlan maradj. Arra vagy hivatott, hogy áramolj, mint az évszakok. Szóval ezt tanítja nekünk az ősz? Megtanít arra, hogy a változás megkerülhetetlen. Az erdő is lehullatja leveleit, hogy erőt gyűjtsön. Nézd meg a tárgyakat. A tükörképe mindig változik. A patak mozgásban van. A termés folyamatosan fejlődik, és a távcső minden pillantással új képet mutat. Az ősz megmutatja nekünk, hogyha elfogadjuk ezt a végtelen változást, akkor összhangba kerülünk a létezés ritmusával. Akkor megtartom ezeket a tárgyakat, hogy emlékeztessenek rá. Van egy sokkal fontosabb dolgod velük. Használd a távcsövet, hogy találj egy termékeny helyet. Használd az iránytűt, hogy eljuss oda. Ültesd el a termést, amit kaptál. Használd a forrásvizét, hogy növekedjen. Használd a tükröt, hogy a tudás megjelenjen. Egy új fa fog kinőni idővel. Vezetni fogja az embereket, ahogy mi vezettünk téged. Így tartsa fenn magát a tanításunk. drown in